Sziasztok fiúk, lányok! Megérkezett a mi kis csomagunk, ami itt van előttünk. Láttátok ti is. Előttünk van a Rolling Knife Sharpener, illetve Tumbler. Ahogy megnevezed, úgy nevezed meg, az teljesen mindegy. Ugyanúgy működik az egyik is, meg a másik is. És egy cég gyártja, Kína. Na milyen jó! Megnézzük mai videónkban először is, hogy milyen tompa ez a kés, amit ma meg fogunk élezni. A mai videóban olyan jó tippekkel jövök nektek, hogy azt a számot, összeget, amennyit akartam mondani, elfelejtettem. De ha lenne akár otthon egy Eszterga gépet, ezt ugyanúgy te is apuddal el tudod készíteni. Apuval készítettünk egy ilyen szalmazsákot, egy ember méretűt, azt kellene, azok gyakoroltam. A mai videóban mikroszkóp alatt fogunk élezni, és az összes dolgot, amit fogunk csinálni, te látni fogod mikroszkóp alatt. Hát hogy? Hogy neked ma ilyen lehetőséged van, hogy ezt te láthatod, ez annyira megér egy lájkot, mert annyira sokat szarakodtam vele, hogy abba a sötétbe legyen látni az élét, illetve a sorját, hogy az már valami nem normális. Tehát kérlek szépen dobj egy lájkot, és iratkozz fel, ha tetszeni fog a videó. Hogyha van otthon nektek egy Eszterga gépetek, ezt meg tudjátok csinálni saját magatok. Fel vagytok készülve? Fel vagytok készülve arra, hogy elmondjam nektek ezeket a dolgokat? Készen állok, mester! Könnyű, mindenhova el tudod tenni, be tudod rakni. És annyiból áll, hogy benne van egy csapágy, innét egy csapágy, innét egy fémalap, amin benne van egy menet, illetve abba a menetbe belemegy egy másik acél, és annyi az egész összetevőnk, hogy átdugjuk ebbe a kis aranyos kis lyukba, és ez a dupla grittes élezőnk, ami azt illeti, hogy az összes dupla grittes, és nagyon sok dolgot kombinálhatunk rá. Például itt van nekünk ez a kis, nem tudom, nekem itt tapintásra ez a fényező, ez a finish fényező, ez a 10.000-es, olyan, mint a viaszk. Teljesen. Meglátjátok majd élezés közben, mikroszkóp alatt, hogyan is néz ki ez a kis élezés ezzel a végén. Amit tudnotok kell, mivel hogy már nem tudom róla levenni, meg kell valahogy lazítani, ilyen utacskákat tartalmaz ez a kis 10.000-es grittű fényezőnk. Amúgy a 10.000 grit az már nem kutyafasza, mivel hogy ez már tényleg, hogy úgy fényez, hogy tényleg, hogy nem semmi. Ezek az utacskák. Na mire vannak ezek az utacskák? Arra vannak, hogy bevegyék az összes szemetet, összes acél leesés, minden egyes forgács, ami van, beessen ebbe a kis útba, illetve hogyha vízzel fogod fényezni, akkor az a víz is belemegy, de vigyázz, gyémántra víz abszolút nem ajánlatos. Mivel hogy a gyémántot, hogyha vízzel fogod élezni, akkor eléggé több, mint valószínű, hogy el fog rozsdálni. Na, vannak nekünk itt aztán rajta gyémántunk, gyémánt 400-as van rajta. Miért jó a 400-ast? Tudod-e? Azzal kezded az élezést, míg nincsenek rajta óriási nagy fogak. Hogyha a késeid nagyon rosszak, akkor vegyél alacsonyabb gritteket is. Én nekem itt 400, 1000, 3000, illetve 10.000 grittünk van. Na és akkor most kezdjünk hozzá, hogy mi a különbség ez az 1000-es és ez az 1000-es közt. Hát, ha pénz lenne, akkor tök mindegy, de mivel hogy ez nem pénz, akkor itt ezek a tekercsek, amiket láttok, itt az oldalán mind a kettőnek gumi van. Egyik a hatszöges, és másik teljesen sima. Ez az 1000-es, a hatszöges, szintén ilyen utacskákkal, amik vannak, itt ezt nektek meg is mutatom, ez gyémánt felületű, gyémánt abrazív részecskék vannak rajta, egy fém alapon. Amit látnod kell és tudnod kell, nem valami vastag réteg van rajta, tehát melyiket érdemes most megvenni? Egyiket sem, nem, de hogy. Na, itt van nekünk az 1000-es alapunk, és itt van nekünk még egy 1000-es. Ez ugyanazt csinálja, ez az utacska, mint ebbe az viaszkosba, az az utacska, hogy leszedi az acélt az élezés közben. Mi vár minket, hogyha ilyen köveket veszünk? Ebből nagyon sok lehetőséged van, ez 3000 grittes, de ez már szabad szemmel láthatod, hogy ez ragasztva van csak rajta, és az ilyen szintetikus köveket, mint például ez, ami azt illeti, ugyanilyen utak vannak benne, ugyanazt csinálja, mint ez. Ezek közt, hogyha választanom kéne, akkor ezt választanám, mivel hogy ezzel, hogyha élezel, kevesebb az acél benne, és nem tömődik el az egész felület úgy, mint ebbe olyan gyorsan. Mivel hogy ezen nincs, hogy hol menjen ki az a piszok, az acél, ami élezés közben folyamlik,
és ezen pedig szépen eltávolodik az acél. Hogyan tud tisztítani ezt a gyémántot, hogyha belemegy neked például valamilyen acélréteg? Gyere, próbáljuk ki először is, még össze, kicsit bepiszkoljuk szépen. És most megmutatom nektek, hogyan tudjátok eltávolítani egy ilyen kis, aranyos kis gumival, jó piszkos amúgy, de most nem baj, hát mi. És ezzel a gumival csak így átmész. Látod azt a csíkot? Az a csík annak a jele, hogy tisztítod magadnak, hogy így tudod szépen kitisztítani, mint ahogy látod itt ezt a részt, kitisztítod saját magad ezt a kis gyémántot. És még egy jó tipp, ha nem tudnátok, tudod tisztítani ezt a gyémántot szalvétával is. Papírszalvéta, szépen átmész rajta, és minden faszat tiszta, élezel tovább. Különbség a szintetikus kő, illetve a gyémántok között. Tudod, mi a különbség? Hát már csak nézetre is látod, hogy a szintetikus kő sokkal hosszabban fog kitartani, mivel hogy vastagabb a rétege. Amit tudnunk kell, egy gyárban van szinte az egyik is, vagy a másik is, de hogyha nem fogtok sokat élezni, akkor inkább a gyémántot, mivel hogy gyorsabban megélezed. Mai napokban az egész világ rohadt gyors, tehát senkinek nincs ideje, tehát vedd meg a gyémántot, mint a szintetikus követ. De, hogyha élesek a késeid, akkor biztos vegyél meg egy 3000-est is, mivel hogy a 3000-essel szépen ki tudod már fényezni a késed. Ami az élezést illeti, megyünk szépen a 400-assal, kezdjük a 400-assal, kezdjük. Amit most már szabad szemmel láthattok, fest a gumi. Első dolog, amit tudnunk kell, hogyha te ilyen acélú béna, rozsdamentes acélú késeket fogsz élezni ezzel a kis késélezőnkkel, akkor 20-as fokban, ha beleteszed, akkor szuper, oké. Hogyha például magasabb a késnek a szöge, ahogy meg van élezve, akkor megfogod ugyanúgy, ahogy van, itt a kis te éleződ, és vagyis hogy a mágnesed, megfogsz egy bőralapot, és rárakod magadnak ezt a kis tumblert. Na, és így ezzel fel tudod emelni magadnak a szöget valamennyivel. És itt már megint tudsz valamit nyerni, és ugyanígy aztán megfordítod a kést a másik oldalra, hogyha a késed nagyon erős acélú. De hogyha nem, akkor neked teljesen elég a 20-as, illetve úgy tudod meg, hogy jól élezed el azt a kést, hogy van egy filctollad, kihúzod, megjelölöd, átmész, és nézed, hogy pont ott élezi-e, ahol kéne. És hogyha nem, akkor próbáld ki ezt. De, hogyha például úgy van neked, hogy a 15-ös, a 20-as nem segít, és van egy ilyen hasonló éleződ, akkor állítsd be a késed, jelöld meg itt először fixel. Rakd be a késed ide az éleződbe, a másik élezőbe, és addig élezd azt a részt, ahol filctollal bejelölted, és amíg el nem kapja gyönyörűségesen annak az élnek a szögét. És mikor tudjuk azt, hogy most tényleg élezi ezt a kést, mindig, ez egy teljesen nagy alap, ez kb. Már mondtam most előtte, de ha sokat élezed az egyik oldalt, mindig úgy kezdjük az egészet, hogyha már érzed, hogy a sorja átugrott a másik oldalra, az úgynevezett angolul a burr, mint a burrek, akkor hogyha megtudod, hogyha a másik oldalt átugrod, akkor az azt jelenti, hogy jó szögbe vagy, cserélünk, és mész, és addig mész, amíg le nem esik a kezed. Ez a két szög, ez csak inkább konyhakésekre vannak. Hogyha beleraknád a bicskádat, a kézi bicskádat 20 fokos szögbe, az óriásian nagyon alacsony. Gyere, menjünk és élezzük meg ezt a kést. Mint a villám
Na és akkor most ezzel a 3000 grittessel akár 500 métert is el tudunk élezni. És én azóta lettem ennek a betege. Az 500 méternek. Nem az 500 méternek, hanem a kapcsolatnak. Én most is ki szeretnék vele békülni, úgyhogy... Értem én. Fasza lett! A te késeid is akár ilyen élesek lehetnek. Ugyanúgy, mint az enyém mostantól, holnapig. Szép napot kívánok nektek, sziasztok! Takarítani meg ki fog? Hát álljon meg a menet. Álljon meg a menet. Nem vagyok én takarítónő.